Kültéri edzőparkot és új játszóteret kap a Széchenyi város. Az erősödni vágyók a Stádium utca 14 szemnál található részen tudják használni az eszközt, mintegy másfél hónap múlva. A fürkész játszóteret pedig bővíti a város, újabb kisgyermekeknek való játszóeszközöket helyeznek el a térre, valamint a futókört is rendbe teszik. Harmadik alkalommal adták át a Neumann kiválósági díjakat a Kecskeméti Neumann János Egyetemen. A rangos elismerést 2022-ben a Neumann János Egyetemért Alapítvány azzal a szándékkal hívta életre, hogy az intézmény kollégái közösen ünnepelhessék meg a kimagasló teljesítményeket. Két kiemelszegő kutya is megújul Kecskemétnek. Erről Szemereiné Pataki Klaudia beszélt a Rádió egy gongnak adott interjújában. A polgármester kiemelte, a Lusza kutya már megújult, most pedig a híres forrás, valamint környezete következik. Új programot indított a Kecskeméti Egészségfejlesztési Iroda, gyermek baleset megelőzés, elsősegélynyújtás és alapszintű csecsemő újraélesztés címmel. Tegnap este az Urban Verbum műsorával folytatódott a tavaszi fesztivál eseménysorozata a Híres Agórában.